Sziasztok, kedvesek! Rég jelentkeztem már előrejelzésekkel a csoportban, úgyhogy most készítek nektek egy előrejelzést, ami a holnap induló időszakról szól, a nyári napfordulóval, ami az őszi napforduló, illetve napi egyenlősséggel zárul. Úgyhogy nézzük most meg, hogy mi is várható az előttünk álló 3 hónapban, milyen időszaknak nézzünk elébe. Az alapvető energia, ami ebben az időszakban jellemző, az a bőség. A halak lapja, ami a Lenormand kisasszony rendszerében jelenti azt, hogy valamiből sok van. Lehet ez anyagi, lelki bőség. És hát úszunk az árral, ahogy a halak a vízben, és nem az árral szemben. Tehát jelenti ez azt is, hogy egy kicsit összhangba kerülünk a kozmosz energiáival, és a működésünk az összhangban van a körülöttünk lévő energiákkal, az univerzummal. Tehát, hogy ez egy nagyon-nagyon pozitív lap, de hogyha megnézzük az összeolvasást, akkor azt látjuk, hogy amiből sok van, az lehet a kétség energiája, a belső vívódás, és bizony-bizony lehetnek itt konfliktusok, harcok, viták és veszekedések is, és ami pedig megjelenik a vágyainkban, hogy mi is lenne jó, az pedig a biztonság. Tehát ebben az időszakban nagyon sokan érezhetjük úgy, függetlenül a világ eseményeitől, hogy valahogy a biztonságunk az fontossá válik, és kétségessé válik. Ami nagyon fontos lesz ebben az időszakban, vagy legalábbis a jelenben, amikor itt ilyen kétségeink vannak, hogy eltökéltek legyünk, kitartóak, és eltökéltek legyünk, mégpedig az elfogadásban, önmagunkkal szemben. Tehát az önelfogadás és az önszeretet akármilyen körülmények is vannak, és akármilyen hírek, események zajlanak körülöttünk, nagyon fontos az, hogy mi ezt az álláspontot, ezt a gondolkodásmódot és ezt a cselekvésmódot képviseljük. Mert ebben az időszakban jellemző lesz majd az is, hogy most ráébredhetünk arra, hogy ezért tennünk kell. Tehát, hogy ez ilyen, én úgy szoktam mondani, hogy ebben a fotás spiritualitásban, amikor így otthon ülök, és mindenféle szép dolgokról olvasgatok, ez nem fog menni. Tenni kell önmagunkért, tenni kell azért, hogy a legnehezebb helyzetben is kiálljunk önmagunkért, a legnehezebb helyzetben is, még akkor is, hogyha mások esetleg megpróbálják az értékeinket leértékelni, akkor is megtegyük azt, hogy értékeljük önmagunkat. Tehát, hogy itt a tettek mezejére kell lépni, akár az önismeretben, akár bármiben, amit el szeretnénk érni. Ez nagyon fontos. Amiben még itt a bőség és a kiáradás lapja nekünk energiákat mutat, és jó energiákat mutat, az pedig a kapcsolataink. Tehát, hogy a kapcsolatainkban, akár párkapcsolatban is, ha a kapcsolatban vagyunk, megjelenhet egy harmónia, egy egyensúly, egy szeretetteljes időszak, és hogyha nem, akkor megjelenhetnek itt olyan jelentkezők, akik bizony ezt a harmonikus, szeretetteljes időszakot elhozhatják az életünkben, ha és amennyiben teszünk érte, és itt nagyon fontos az önértékelés. Nagyon fontos az, hogy figyeljünk arra, hogy ki az, akivel kapcsolatban lépünk, ki az, akit befogadunk, ki az, akit elfogadunk. Tehát mindegy, csak legyen valaki, az nem opció.
És nagyon fontos az, hogy biztonságban érezzük magunkat mindenféleképpen. Biztonságban érezzünk magunkat, mégpedig a látszat dolgokkal kapcsolatban. Tehát egészen biztosak legyünk abban, bár 100%-ig biztosak nem lehetünk, de mindenképpen fontos lenne, hogy ezekben a helyzetekben legyen a fókusz azon, hogy képesek legyünk egy picit elvonatkoztatva érzésektől a látszat mögé tekinteni, és meglátni azokat a dolgokat, amik esetleg nincsenek kimondva, nincsenek lekommunikálva, ugyanakkor a különböző apró gesztusokból, nézésekből, cselekedetekből nagyon is jól levonhatóak és észrevehetőek, hogyha van rá szemünk, és nem azt látjuk, amit szeretnénk látni, hanem azt látjuk, és képesek vagyunk azt meglátni, ami valójában van. Úgyhogy ez lenne a kiinduló pontja ennek a dolognak. És hogyha ez megvan, akkor merre is haladnak az események? De az események egy jó irányba haladnak. Az események tulajdonképpen egy döntéshelyzet vagy válaszút irányába haladnak, ami igazából rajtunk múlik. Mégpedig olyan értelemben múlik ez rajtunk, hogy észrevesszük-e azt a helyzetet, ami megtévesztő lehet számunkra, vagy bármilyen döntéshelyzetben észrevesszük-e azt az utat, ami számunkra jó, vagy éppen tévút lehet, és nem navigáljuk bele magunkat lassan az ilyen tévútakba, vagy akár lehet ez egy kerülőút is, ami tanulságokkal és tapasztalatokkal szolgál számunkra, de jó lenne az, hogyha tudatosan látnánk azt, hogyha nem is ez az utunk pont, de mondjuk bevállalunk egy kerülőutat egy döntéssel. Nem feltétlen párkapcsolati történetben, de lehet abban is akár, hanem bármilyen értelemben. Azt mondjuk, hogy én most ezt az utat választom, és tudom, hogy hosszú távon nem ez a legjobb, vagy a legtutibb, de azt is tudom, hogy ez most szükséges és jó számomra, még akkor is, hogyha nem ez a végleges döntés, és nem ez a végleges választás. És ebben az értelemben nagyon oda kéne figyelni arra, ami az álláspontok ütközéséről vagy ütköztetéséről szól, a különböző véleményekről vagy nézőpontokról, mert ebben ezek félrevezetőek lehetnek. Félrevezetőek lehetnek olyan értelemben, hogy nem biztos, hogy az, amiben nem egyezik a véleményünk vagy a nézőpontunk, az elválaszt minket. És amire törekedni érdemes az, hogy meglássuk a közös pontokat, az eltérő nézőpontokban észrevegyük azokat a mögöttes okokat, motivációkat, vagy akár én üzeneteket, belső mély igényeket, ami valóban közelebb visz ezekben az eltérő álláspontokban,
és tudunk közelíteni egymáshoz. Tehát ez itt most az apró lépések stratégiája, vagy időszaka, amiben azt láthatjuk, hogy nem egyezik ugyan a véleményünk, vagy az álláspontunk, hogy mit csináljunk, hova menjünk, vagy hogyan alakítsuk az életünket, de ha megnézem azt, hogy a másiknak mik az igényei, mi motiválja ezeket a belső igényeket, akkor lehet, hogy egészen közel tudjuk hozni egymáshoz ezeket az álláspontokat. Olyan ez, mint amikor a híd két szélén állunk, és szépen ilyen apró lépésekkel közeledhetünk egymáshoz, és a végén a híd közepén találkozni tudunk. Ez az, amiért tennünk kell, egészen tudatosan tennünk kell, és ez vezethet el minket egy döntéshez, vagy egy választáshoz, amiben nem feltétlen vannak benne most ilyen nagyon-nagyon mély belső megújulások, vagy újrakezdések, hanem egész egyszerűen az van benne, hogy az életet élni kell, és lehet, hogy most az élet napos oldalának a megélése az, ami segít bennünket ebben az időszakban. Amivel érdemes foglalkozni egy kicsit tudatosabban, az energiák szintjén sokkal inkább az elfogadó és befogadó női energia, mert hogy ez a nagyon erős, nagyon, én úgy szoktam mondani, agresszív vagy erőteljes, kezdeményező, marsikus energia most sokkal inkább vezethet vitákhoz, nézeteltérésekhez, konfliktusokhoz, mint sem ahhoz a fajta együttműködéshez, ami felé kéne, hogy haladjunk. És hát ezt ilyen eléggé kitartóan már makacs módon kellene képviselnünk, olyan értelemben, hogy ahányszor megjelenik ez az energia, és ad egy löketet, hogy itt most ezt elintézzük, és semmi nem számít, és egy Demoklész kardjával átvágjuk azt a csomót, akkor mindig újra és újra ki kell majd állnunk azért, hogy inkább bogozzuk ki azt a csomót, inkább nézzük meg, hogy ez hogy csomósodott össze, hogy kötöztük így össze, mekkora ez a csomó, mitől ilyen nagy, és hogyan lehetne ezt kioldani. Tehát, hogy alapvetően felé kéne elmenni, akár a kapcsolatainkban, akár az életünk más területén, és ez szeretetteljes és szeretetközpontú megoldásokkal lehet. És ebben a dologban az érzéseink tudnak vezetni, nem a racionalitás, és nem a józanész. Mert a józanész sokszor diktálhat ilyen erőteljes megoldásokat, és a szeretet fogja diktálni ezeket a lágy és feloldó megoldásokat számunkra. És ami még nagyon fontos lesz szemben, az az, hogy mindehez nem csak az önelfogadás és az önszeretet szükséges, és a saját önmagunkért való kiállás, hanem ami fontos, hogy felülvizsgáljuk az úgynevezett szerepeinket, vagy állarcainkat, hogy egy picit azok mögé tekintsünk, vagy hogy ne azonosuljunk azzal, ugye, mert reggel, amikor felkelek és munkámba megyek, akkor van egy maszkom, amiben én vagyok a vezető, a dolgozó,
aki karriert épít, vagy pénzt keres, aztán hazamegyek, leveszem, én vagyok az anya, aki a gyerekeiről gondoskodik, háztartást vezet, aztán este felveszem, én vagyok a szerető, stb. Tehát rengeteg ilyen maszkunk van. És ezektől a maszkoktól kell egy kicsit elvonatkoztatni, és elmenni egészen a kezdetekig, hogy valóban ki vagyok én. És ott nagyon-nagyon jó dolgokat találhatunk, és ez az önfelfedezés útja, és a saját értékeinknek a felfedezése tulajdonképpen. És amikor magunkat értékesnek tartjuk, és a belső lényegünkkel tudunk azonosulni a szerepeink helyett, akkor van az, hogy megteremthetünk az életünkben dolgokat. Akkor van az, hogy az önhangzóságokat, ezeket a téves gondolati mintákat végleg elengedhetjük, és létrejöhet az az állapot, amit itt az elején mondtam, hogy úszom az árral, és az árral úszom nem szembe, tehát hogy az univerzum energiáival összhangban létezem. És akkor ugye ez egy flow, ez egy áramlás, amiben mi van, amiben az van, hogy valahogy úgy simán mennek a dolgok, minden sikerül, minden olyan jó, mert haladok, mert visznek az áramlatok, és ezek az energiák, ezek hajtanak. Amit ezért érdemes tenni, hogy ez valóban így legyen, abban itt a családi örökségünkkel kéne foglalkozni egy kicsit, azokkal a nehéz karmikus örökségekkel, amiket most abszolút mértékben itt, hogy így mondjam, ki tudunk nőni, hogy ezt így meg tudjuk változtatni. Olyan ez, mint amikor a pók szövi a hálóját, és ez a háló így elkezd így beszőni minket, és belegubancolódunk, és igazából nem nagyon találjuk belőle a kiutat. Egyre inkább így ránk tekeredik. És ehhez, hogy ez ne így legyen, vagy hogy mégiscsak kitaláljunk ebből a pókhálóból, bizony az értékekkel kell foglalkozni. Tehát olyan értékek mentén kell létezni, gondolkodni, amik univerzális értékek, és amik nem a korszülte divatok, nem a legújabb ezoterikus, vagy filozófiai, vagy pszichológiai irányzatok, hanem univerzális értékek, ami 1000 évvel ezelőtt is az volt, és 1000 év múlva is az lesz. Tehát egy picikét el lehet a kor divatjától és mainstream dolgaitól, még a spiritualitásban is vonatkoztatni. És én ezt úgy fogalmaznám, hogy ha ezt így meg tudjuk tenni, akkor úgy kinyílik a világ, akkor egészen másképp alakulnak a kapcsolataink, új kapcsolatok is szövődhetnek, és lehet tisztázni egészen konkrétan itt a családi karmában, hogy ne csak ilyen nagyon zegzetes dolgokat mondjak, egészen konkrétan lehet itt tisztázni, rendbe tenni dolgokat, azokat a nézeteltéréseket, véleménykülönbségeket, ami eddig konfliktusokra adott okot, ezt most lehet tisztázni. Ezt tényleg lehet tisztázni, látva azt, hogy nagyon sokszor mi magunk és a környezetünk is szebbnek, jobbnak akarja mutatni magát, mint amilyen. És most azt mondom, hogy ebben lehet, hogy néha engedni is kell, és hagyni, hogy úgy érezze, hogy ez sikerül, és egy ilyen
szeretetteljes, elfogadó helyzetből közelíteni meg ezeket a konfliktusokat. Amit nagyon erőteljesen megjelenik, az az anyagiak, tehát családi témában, örökség témában, vagy nem örökség, hanem egyéb anyagiak témájában lehetnek konfliktusok, lehetnek viták a pénzen és az anyagiakon. És én azt mondom, hogy ennek egy nagyon szerencsés kimenetele lehetséges, mert ha az értéket, az anyagiakat, mint értéket nem elvetjük és nem megvetendőnek tartjuk, de nem is úgy közelítünk hozzá, mint valami írtózatosan fontos dologra, hanem úgy, mint az életünk része, és az életünkhez szükséges, és nagyon jó dolgokhoz szükséges eszköz, akkor az olyan, mintha így leráznánk magunkról a különböző görcsös, ragaszkodó energiákat, és ebben a megengedésben és ebben a felszabadultságban nagyon-nagyon jól tudunk eredményeket elérni. És hogyha ezt a lelki szinten nézzük, akkor érdemes ebben a nyári örömmegélésben és ezekben a nyaralásokban és a napsütésben, a fényben egy kicsit megnézni, hogy van-e még valami abban a lelki bugyorban, ami esetleg akadályoz minket abban, hogy beengedjük az életünkben a bőséget és a jó dolgokat, szenvedésprogramok, családi hitrendszerek, vagy bármi egyéb terén. És ha pedig konkrét ilyen anyagi ügyeink vannak, akkor akár jogi ügyletek is, akkor én azt mondom, hogy egy jó ügyvéd is nagyon sokat tehet ezekért a dolgokért. Úgyhogy én azt gondolom, hogy tudatosan kezelve ezeket a helyzeteket, az egymás megértésén, a kölcsönösségen és a szeretetteljes hozzáálláson alapulva egy nagyon jó időszaknak nézünk elébe. Itt az a lényeg, hogy ezt tudatosan éljük meg. De szerintem jó lesz ez. Úgyhogy kívánok nektek nagyon sok jó dolgot, örömet, jó nyaralásokat és jó pihenéseket. Sziasztok!